az életműből sugárzik, hogy enni, inni, gondolkozni, dumálni, olvasni, részegeskedni, bolondozni, rosszalkodni jó és szabad, hogy a pöcegödör mélyétől az univerzum széléig minden érdekes, hogy az ember borzalmas és gyönyörű, és hát ezért szeretem olvasni, újra és újra előveszem. Tele van a padlásom rábár idézetekkel, de amit mondjuk itt tanultam tőle, bár ezek nem tankönyvek vagy didaktikus tézisregények, hanem úgy jön belőlük és látszik, hogy rengeteget lehet belőle tanulni. Például a Hentesről, akivel találkozott a kocsmában, mert ő tudta Rabál, hogy a valóság medencéje mellől óbégatás az nem elég, hanem néha fejes kell ugrani ebbe a vízbe, megmártózni és utána megírni, hogy mi volt a medencébe. Tehát találkozott a Hentessel, aki már szintén nem él valószínűleg, hiszen Rabál is 100 éves lenne, aki annyit mondott neki, hogy a házasság marhabőrök cipelése vékony jégen.